Hello, sziasztok, sziasztok! Nézzünk bele, mit üzennek a kártyák nektek ebben a teli holddal kapcsolatosan. Ez a mai teli hold, egy különleges teli hold, ez igen a skorpióban van, és nagyon mély érzéseket hoz a felszínre fel. De most, mivel hogy péntek van, szintén nyereményjáték lesz, hogyha ezt a videót kommenteled, a csatornára feliratkozol, és ezt a videót megosztod, akkor részt veszel egy 15 perces nyereményjátékon. Ez azt jelenti, hogy nyerhetsz, hogy 15 perces nyeremény, az azt jelenti, hogy lehet, hogy téged kisorsollak, és te pont részt veszel egy 15 perces egyéni elemzésben, és hogyha megosztod ezt a videót, nagyon örülök neked, és nézzük meg, hogy néz ki ez a szerelem most közöttetek jelenleg. Szóval arról van tényleg a szó, hogy hát ez a teli hold felhoz olyan érzéseket benned, hogy tényleg új utakat fogsz indulni, új utakon fogsz járni, és az emlékeidet vissza fogod hozni. Én úgy gondolom, hogy a test érzéseidet, a harmóniát, a lelki kommunikáció itt van közöttetek, úgy gondolom, hogy tényleg a szívednek a hangját kell, hogy kövessed, és az energia itten beindul nagyon közöttetek. Én úgy gondolom, hogy tényleg érzed ezt a szerelmet közöttetek, mert ez a szerelem tényleg olyan, hát hogy is fejezem ki magamat, tényleg olyan erős, már tegnap is olyan Vénusz nap volt, és azt ajánlják a kártyák, hogy nyitva tartsad a szívedet, és lazuljál. Lazuljál teljesen, és megkapod tényleg a jó feleleteket ezzel a teli holddal, de fontos, hogy megtekintsd a mintáidat is, a te saját mintáidat, az érzéseit hátam mögött, hogy honnan hozod ezeket a mintákat. Lehet a belső családból, hogy most mit érzékelsz, az is játszik egy szerepet, hogy kimond ezeket a dolgokat, amit érzel, és hogy te ebbe higgyél, hogy amit érzel, egyensúlyt teremtsél a férfi oldalnak, ez azt jelenti, hogy kövesd azt, amit kaptál, tényleg, hogy ilyen különleges érzés, ilyen megérzésed van a női oldalnak, pedig, hogy a mély érzések te benned lakoznak, hozd fel ezt a hold mágiájával, vagy a mágikus holddal, teremtesz meg, azt jelenti. Persze én mindig persze rituált készítek a teli holdnál. Remélem ti is követitek a holdat. Ez nagyon egy nagyon intenzív folyamat, és hát örülök tényleg nektek. Na nézzük bele, megnézzük valójában, hogy mit is ajánlanak, vagy üzennek ezek a kártyák a szerelemmel kapcsolatban. Igen. Hát én duplán itt vagy, úgy látom. Kilenc, igen. Négyszer a kilences kirakás, hát te duplán itt vagy, a hűségben nézel, a hűségben, az új kezdetben, szóval attól függ, attól eltekintve, hogy ez teli hold, akkor is tudsz új kezdetet kezdeni, mert az, amit téged tényleg blokkol vagy gátol, azt el tudod bármikor engedni, és csak ez játszik egy nagyon nagy szerepet, ez tényleg játszik egy nagyon nagy szerepet, hogy elengedj ilyen dolgokat, úgy gondolom. Igen. Na nézzünk csak bele.
Na, két kártya kimaradt, most épp érdekel, micsoda. Szóval nem kell, hogy betiltsál te semmit, ez már itt van, szóval, hogy mindennek van oka, hogy miért történnek, vagy jönnek a dolgok létre. Nem is kell, hogy védekezz ellene szerintem. És itt van, valójában te is a romantikára nézel, a szerencsére, hogy ez létrejöhetne közöttetek, hogy megtaláld a nyitját ennek az egésznek gondolatban is, hogy ez pozitív irányba induljon, én szerintem egy régi szerelem visszatér. Én úgy látom, mert szóval itt van, nézd, itt van már, itt van is, nézd, ez sors vonalon is, duplán itt van ez a te drágaságod. Itt a szerelem nyilvánosan beindul itt valami közöttetek, no ez alig, ha nem. Nézd, írja neked a levelet karmikusan, itt van tényleg a vonzó energia is itt van, igen, és hát ez játszik egy szerepet, ha bár még úgy látom, hogy nem döntött, döntéssel vannak még itt gátak, szóval nem döntötte el azt, amit tényleg végleg szeretne. No, itt vannak még dolgok, és hát ez játszik itt szerintem egy szerepet, úgy gondolom valójában. Igen. És ez kell tényleg, hogy ő is feloldja, régi szerelem is nem véletlen jött be, szóval ő szeretne megérkezni veled, hogy beteljesüljenek itt a vágyai. Ez egy nagy kihívás neki, úgy gondolom, és úgy gondolom, hogy a bölcsesség, itt a bölcsesség, hirtelen bejön neki egy ilyen bölcs érzés, hogy igen, hogy új kezdetet akar, hogy vágyik te rád, hogy felismeri azokat a dolgokat, hát akkor engedd be. Úgy gondolom, hogyha visszatér, engedd be, itt egy nagy transformáció. Szóval elég téves ez az egész sztori itt, amit látsz még itten, hogy valami kis csalfaság is volt, lehet, hogy nem mondta meg teljesen az igazat, de az univerzum ráhajtja, hogy ezek a mély érzéseket megtartsa, és én úgy látom tényleg, hogy játszik itt egy szerepet, ezt a nehézségeket, hogy meggyógyuljanak a dolgok, szóval reményt még nem adta fel, biztos vagyok benne, és ez a telihold visszahozza a komoly kapcsolatot, úgy gondolom, hogy erőt tudjon magán venni, szóval ez szerintem úgy fog lenni. Hát, nagyon szívesen kísérlek benneteket, bármikor jelentkezzetek be, úgy gondolom, hogyha egy egyéni elemzést szeretnétek, megtaláltok, a megtalálási módot is megtaláljátok a videó leírása alatt, valamint hogyha egyéni fejlődés vagy coachingot szeretnétek, külföldön éltek, szívesen írjatok rám, sok szeretettel búcsúzok tőletek, legyen gyönyörű, szép, teli holdatok, köszönöm nektek, sziasztok!